Sziasztok mindenkinek! Sokan írtatok, hogy legyen egy ilyen iskolás videó Marci cuccaival, tehát nem tudom, hogy ez kit fog érdekelni ez a videó, mert én például ezeket a videókat nagyon unalmasnak találom, mert úgy vagyok vele, hogy minden iskolában megvan, hogy ki milyen, mit kér az adott tantárgyra, melyik tanár, és beszerezzük, tehát amit meg kell venni, úgy is meg kell venni. Ezáltal most én hiába nézem meg másnak a videóját, hogy mondjuk neki mit kértek a suliba, igazából már megvettem az enyémnek, tehát nem tudom, hogy ez miért jó, de nagyon sokan írtatok, hogy legyen már ilyen videó, hát úgyhogy úgy gondoltam, hogy miért is ne, nekem semmiben nem telik, hogy én felveszem azt, hogy miket vettünk Marcinak. Volt ugye egy lista, amit évvégén adtak ki, szépen jegyzetelek, folt is van már rajta minden, szinte minden kész van, szinte mindent megvettünk. Ami hiányzik még, azok ugye a könyvek, amit majd be kell fedni. Egy dupla tartályos hegyező, uzsonnázacskó, 12 darabos filctól és egy technokol, és ezek is csak azért hiányoznak, mert próbáltam összeszerezni a tavalyi évből, és be volt száradva a technokol, meg nincsen új 12 filctól, ami mindegyik olyan szép lenne, meg jó állapotú, és nem vettem, és utólag láttam itt, hogy ezt végig csak kellett volna, úgyhogy azt jövő héten pótolom. Ami ezen a listán kívül még kellett Marcinak, ami ugye nincs benne, de kell, az egy fehér ing volt, illetve egy ünneplőcipő, és ugye venni kellett tornacipőt, meg tornanadrágot, és mindent az Orsönbe szereztünk be, illetve nem én, hanem páromnak az anyukája. Ő azt mondta, hogy átvállalja, és nagyon köszönöm neki, mert nagy, hatalmas terhet vett le a vállamról, és ugye én meg csak a tornacipőt, tornanadrágot, ünneplő ruhát szereztem be Marcinak, meg egy tolltartót, azt együtt választottuk ki. A többi mindent anyósan vásárolt, így árakat nem fogok nektek tudni mondani, sőt, azt sem tudom, hogy mennyi volt összesen, azt hiszem 10.000 forintot költött, így mindennel együtt. És Debrecenben az Osönben nagyon jó a kínálat. Amit el akartam még mondani, hogy vannak ilyen segítők az Osönben, ilyen kis tanítónénik vagy mik, és segítenek a vásárlóknak. Ha odaadjátok nekik a listát, akkor ők össze is válogatják gyorsan a cuccot, értenek hozzá, nem kell kínlódni. És még egy kis negatív dolgot hagyd mondjak már itt el. Debrecenben a Frankotrade, remélem jól mondom, tanszereket árulnak, és a többi nagyon jó áron, nagyon jó cuccok, de egyszerűen lehetetlen volt bejutni. Mondom, pár apróságot akartam még, úgyhogy maradt az Osön, és oda hamarabb kellett volna menni sokkal, mint augusztus. Na, nem húzom tovább a szót. Még amit el akartam gyorsan mondani, Marci második osztályba megy, sokkal kevesebb dolgot kellett venni, mint elsőbe, és úgy látom, hogy sok haszontalan dolog nincs is felírva, ami tavaly volt, babzsák, számolókorong, tehát egy évig kellett neki használni. Kevesebb dolgot kértek, és nagyon sok dolog megmaradt tavalyról, amihez hozzá se nyúltak, úgyhogy idén abból nem kellett újat venni, de akkor nem húzom tovább a szót, nézzük is meg, hogy mit viszünk 2020-ban a suliba szeptember. Ugye első nap kell majd bevinni a cuccokat. Hát ennyi cucc lesz, meg mondom még a hegyező, ami kimaradt, egy technokol és egy 12 darabos filctól. És akkor mondom, én ezt még tavaly vettem, ezt a tornazsákot a full diszkontba, ez a Avengers, sose tudom kimondani, ugye ez a torna cucca Marcinak, és ebbe már most beleraktam az Osönös nadrágot, ez 1300 forint volt, ez tuti, mert ezt most vettük ma. Illetve minden évben a Deichmannba szoktuk beszerezni a tornacipőt, ami tavaly 2000 forint volt, most 1500 van, sötétkékbe, feketébe, tépőzárosba és fűzősbe, de Marci, hát az igazság, hogy nem nagyon tud még cipőt fűzni 8 évesen, meg egyszerűbb is a tépőzáros, úgyhogy egyértelmű volt, hogy ilyet veszünk. Illetve a pólója, azt még a Pepco-ba vettem 200 forintért, azt hiszem, és ez lesz igazából neki a tornás cucca. Szóval ez a tesi cucc. És akkor van egy tisztasági csomag, abba kellett egy picit törölköző, egy tányér alátét, vagyis étkezési alátét, ugye mikor uzsonnázik, reggelizik, egy műanyag pohár, egy kis kanállal, hát tudjátok, szalvéta, zsebkendő, WC-papír, és van még benne valahol egy folyékony szappan is, ezt most kise veszem nektek.
A toltartóját a Tesco-ba vettük, ez egy 3 emeletes toltartó, és 2500 forint volt. Hát látjátok, hogy itt egy Joy van. Ugye Marci nagyon szereti a PlayStation-t, úgyhogy egyértelmű volt, hogy ez lesz a mi toltartónk. És neki már ugye úgy lett összeállítva ez a lista, hogy le van írva, hogy mi kell a toltartóba. Tehát azokat is külön megvettük, ez nem egy töltött toltartó volt, és én belepakoltam, hát ő majd alakítgat rajta. Ugye kellettek ceruzák, radír, én mindenhova egyébként beleírtam a gyereknek a nevét. Egy egyenes vonalzó, ez tavalyról volt, egy kis tükör, ugye ezek a tengelyes tükrözésekhez már, tengelyes tükrözésről beszélünk második osztályban, hihetetlen, de már első év végén tükröznünk kellett. Színes ceruzákat kértek a toltartóba, vastag piros kéket, illetve van még egy utolsó pakkunk. Igaz, hogy tavalyról volt toltartója, de nem szerette, és most ezt szeretett volna egy toltartót. Úgy gondolom, hogy 2500 forint, ez nem volt, pénz érte. Hol van a vastag vékony kék? Azt nem is látom. Vékony piros kéket hova raktam? Huha, azt majd még meg kell keresnem, mert úgy látom, hogy itt van. Ja, itt vannak, mert piros kék. Jó, nem vagyok most eszemnél, úgy látszik. Szóval ez a toltartó. És akkor ugye mondtam nektek ezt, ez ilyen rajz és technika, mindjárt mutatom, ez azt mondja, hogy origami papír, ugye ráírtam a gyereknek a nevét, ez elvileg kartonpapír, hát nem vagyok biztos benne, hogy ilyenre van szükségünk, 5 darab kellene, és ez így egybe volt, hát nem egy olyan kartonos anyagú, na mindegy, kellett egy dosszié, ez tavaly igazából, tehát úgy gondoltam, hogy miért ne lenne jó a tavalyi. Félfamentes rajzlap, 30 darab kellett, hát ez így volt tömbben, 40 darab. Műszaki rajzlap kellett, 20 darab. Ez ennyi. Akkor még lesz itt egy kis doboz, ez a Pepco-ból van, mindenkinek külön tárolóba kell lenni a doboznak, és ecsettőlőrony, tavalyi, hát most ne kövezzetek meg, érted, de most én azért nem fogok venni egyet, jó van ez, annyi, hát használva volt már. Na most ez egy tavalyi festék, és az a fekete és a fehér kijön belőle, de úgy gondolom, hogy ez nem nagy probléma, úgyhogy szerintem jó lesz, és akkor itt mindenből ugye újat kapott, zsírkréta, ezek mind ugyanaz a márka, ide is kellett 12 darab színes ceruza, tempera, 12 darabos, natúrgyúrma, tehát egyszínű gyúrma, ez konkrétan fehér, ugye balkezes, itt van balkezes olló, kis ecsetes vödör, ez a tavalyi, tehát ilyen festékhez, 3 darab ecset, ezek is tavalyiak, 4-es, 6-os és azt hiszem, hogy 10-es ecset, ugye festéshez, 2 darab ragasztó stiftek, ezek nem voltak beszáradva, úgyhogy ez megmaradt, illetve egy celldobsz, de ugye a technokolt, azt még pótolnom kell. És akkor volt még itt, azt mondja, hogy mi ez? Műszaki rajzlapkarton, 10 darab, kurkapálca, és akkor a füzetek, egy egyenes vonalzó volt még, és még ebbe is lesznek ilyen nyalánkságok. Hát most kellett ugye egy matematika füzet, most éppen egy ilyen őzikés lesz a matek füzete, olvasás füzet, ezekre mindegyikre vettem ilyen kis borítót, amit csak rá kell húzni, nem kell ragaszgatni. Amerikai kapitánya lesz az írásnyelvtan, abból 2 füzet kellett, van egy lecke füzet, ez a napköziseknek, ugye abban lesz a lecke írva, és ide kellett még 2 csomag írólap, ilyen félfamentes, aztán lesz egy erkölcstan, ő nem hittanra jár, hanem erkölcstan, ugye lehetett elsőbe választani, angol lesz, ez az üzenőfüzet, amiben a tanítónénik üzennek, úgyhogy gondoltam, ez a morzos oroszlán, ez pont jó lesz ide, illetve környezetismeret, és egy énekzene, valamint kellett még neki, hol van a matek? Aha, ez a papírmérő szalag a matekhoz, illetve egy egyenes vonalzó. Úgyhogy ennyi lett volna az iskolás sulis cucc.
mondom, én sok mindent nem vettem meg a toltartón, meg a tesi cuccokon kívül, úgyhogy nem is szoktam ezzel annyira foglalkozni, megmondom őszintén, hogy nem is szeretem ezt a részét, ezt a vásárlást, tehát ilyen tanszereket egyáltalán nem szeretek vásárolni, úgyhogy örülök neki, hogy nem is kellett ezzel foglalkoznom, de azért remélem tetszett nektek ez a videó. Ma van augusztus 18-a, én megpróbálom ezt a videót minél hamarabb felrakni nektek, hogyha valakit tényleg ez érdekel, akkor nézze meg, és sokkal olcsóbban megúsztuk az idei tanévet, mint a tavalyit, kevesebb is a cuccunk, úgyhogy ünneplőinget 2000 forintért vettem az Ösönbe, más nem is akartam még mondani. Ja, még megmutatom nektek Marci ünneplőcipőjét. Az úgy volt, képzeljétek el, hogy én kitaláltam, hogy kell a gyereknek egy ünneplőcipő, mert kinőtte. És kínaiba voltunk, Kikbe voltunk, Tescóba voltunk, Pepkóba, Karátba, és sehol nem volt a méretébe, és nem is tetszettek. És akkor, mikor vettük a tornacipőt a Deichmannba, mondom, akkor mindegy, veszek egy ilyen ormótlan makkos cipőt, ezt tudjátok, ez az ünneplő 6000-ért, hát mondom, úgy is kell, mert most konkrétan már tavaly is szorította az a cipő, de a koronavírus miatt nem is kellett ünneplő cipő, és reméljük idén fogják hordani, és akkor tudjátok, voltak ezek a 6000 forintosak, és Marcinak 30-as volt eddig a lába, 29-30, 30-as nem ment rá, 31-es nem ment rá, és ott tartunk, hogy 32-es lett a lába, és én meg nyúltam volna egy 32-es cipőért, mikor láttam, hogy ugyanúgy van egy 32-es cipő, leakciózva 5000-ről 2005-re, megnéztem, és én azt gondolom, hogy ez ünneplő cipőnek is tökéletes, mert hogy ez, tudjátok, nem ez a makkos cipő, de igenis elegáns, sportosan elegáns, nem kell neki most ilyen nagyon lakcipőbe járkálnia, vagy hogy mondjam, értitek? Úgyhogy ez ünneplő cipő lesz, de úgy gondolom, hogy néha van kedve, akkor felveszi majd, hogyha olyan alkalomra esetleg menjünk valahova, és tök kényelmes, tépőzáros, és hát nagyon jól néz ki szerintem. Távolra nem is látszik, hogy olyan nagyon sportos lenne, tehát ünneplő cipőnek gondolom, úgyhogy nagyon örültem neki. Úgyhogy ez van, lezárom ezt a videót, remélem tetszettek, és hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, és további szép napot kívánok mindenkinek, és jó suli kezdés mindenkinek. Sziasztok!